kamionok indulnak a Transpert Kft. Nyíregyházi telephelyéről. A belföldi fuvarozással foglalkozó cégcsoportnak 7 telephelye van az ország különböző nagyvárosaiban. Évente 70 ezer fuvart bonyolítanak. A cégnél 150 gépkocsi vezető ül a volán mögött, akiket igyekeznek megtartani. Egy ilyen életpályamodellt állítottunk fel, hoztunk össze, ami több elemből áll. Azon kívül, hogy igyekszünk a idősebb gépkocsivezetőknek nagyobb alapért adni, mint a fiatalabb gépkocsivezetőknek, fizetünk értük biztosítást, orvosi ellátást biztosítunk számukra, egészségügyi szűréseken, mert szektrészt munkaruhát kapnak tőlünk, rendszeres szakmai oktatások, oktatásokon vesznek részt a gépkocsivezetőink, modernizáljuk a járműparkot, rendszeres cserékkel biztosítjuk azt, hogy kényelmes, biztonságos járműveket tudjanak dolgozni. 6000 kamionos hiányzik a közúti fuvarozásból itthon. Egy hivatásos gépkocsi vezető jogosítvány akár 1 millió forintba is kerülhet, ezért az államilag támogatott képzésekre szükség van. Tavaly az OFA és a Magyar Közúti Fuvarozók Egyesülete indította el a gépkocsi vezetők ingyenes képzését az uniós és állami finanszírozású program 2 éves. Nagy az érdeklődés a leendő gépkocsi vezetők részéről, 30 ezres nagyságrend az, akik jelentkeztek ebbe a programban. Ehhez képest a valóban gépkocsi vezetőnek alkalmas jelöltek száma alacsonyabb, jóval alacsonyabb. A szakma szerint a képzés most tűzoltás, mert már középfokon is kellene oktatni hivatásos gépjárművezetőket. Annál is inkább, mert a fuvarozási ágazat a hazai GDP 10-15%-át adja. Július 1-től egy új jogszabály lépett életbe, ez jogbiztonságot nyújt a fuvarozási cégeknek. A fuvardíjak kifizetését 30 napban szabályozza, és megtéríthető az állásidő is. A fuvarozók a fellelakóhelyeken sokszor 4-5 oroszát álltak. Üresen várva arra, hogy vagy fel lesznek rakva, vagy le lesznek rakva. Ez mind ugye költséget jelent egyrészt jármű oldalról, másrészt ember oldalról, és ez a törvény most biztosítaná azt, hogy ezt megfizessék a árutulajdonosok. Az új jogszabály szerint csökken a kártérítési felelőssége is a fuvarozóknak, ha a hibájukon kívül esik kár a szállított áruban.